Köszöntöm az esti mérleg nézőit. Civil szervezetek összefogásával született meg néhány évvel ezelőtt a Széchenyi díja közügyekért elismerés. Minden évben ezt a díjat azok a személyek vehetik át, akik sokat tesznek vagy tettek az emberekért. Idén három munkatársunk is átvehette ezt a díjat. Az esti mérlegben ezzel foglalkozunk, maradjanak velünk! Számos civil szervezet fogott össze alapítóként, hogy a fehérvári, Fejér megyei, illetve hazánkban és a Kárpát-medencében dolgozók munkáját elismerjék. Mi kezdetektől felkaroltuk ezt a díjat, úgymond, és nagyon örültünk neki, hogy részt vehetünk a szervezésben is, és nagyon fontosnak tartjuk, hogy elismerjük azokat az embereket, akik sokat tesznek a közérdekében, de nincsenek úgy rivalda fényben. Tehát a mindennapok mentősei, tűzoltói, egy közterület felügyelő, egy sajtómunkatárs, tehát akik általában hátul vannak a mikrofon mögött, mint ön is most például, és örülünk neki, hogy részt vettünk ebbe, és kitüntethetjük őket. És az meg van határozó, hogy pontosan milyen területekről választanak jelölteket, és utána pedig díjazottakat? Vagy hogyan működik ez az értékelésnél, amikor eldöntik, hogy ki az, aki díjazott lesz? Ugye sok ajánlás érkezik, és annak függvényében, hogy ki mennyit teljesített egy adott területen, vagy úgy összességében, tehát támogatott különböző hátrányos helyzetűeket, vagy részt vett olyan rendezvények szervezésében, ami sok embert megmozgatott. Különböző ajánlások érkeznek, és azokból szűrjük ki, hogy kik azok, akik erre méltóak és érdemesek lesznek. És mivel jár pontosan ennek a díjnak az elnyerése? Ez ugye jelenleg egy oklevél és egy plakett, és tulajdonképpen ugye a Gróf Széchenyi család alapítványa közösen alapítottuk ezt a díjat, és ez egy ilyen elismerés, tehát ez nem egy pénzügyi elismerés, nem egy pénzjellegű, hanem egy ilyen közösségi díj, mint hogy a nevében is benne van. A Széchenyi díja közügyekért átadó ünnepség fővédnöke Makrai Katalin olimpiai ezüstérmes tornásznő volt. Én örülök, hogy itt lehetek, és nagy tisztelettel jöttem, mert elolvastam a közügyekért díjban részesülőknek a névsorát, de nem is az volt a névsora fontos számomra, hanem az, hogy miért kapják, milyen foglalkozási ágakat űznek ezek a kiváló emberek, akik ezt a díjat majd megkapják. Összeszámoltam 8 különböző területről kapnak díjakat, lehet, hogy több is van, csak elkerült a figyelmemet. Vannak közöttük olyanok, akik nagyon sokan egyféle tevékenységet végeznek a közjavára, és azt hiszem ők vannak itt többségben, látom is a gyönyörű egyenruhájukat, könnyű kitalálni. És meglepetéssel láttam, hogy van sportoló is a kitüntetettek között, sőt, van űrhajós is a kitüntetettek között. Úgyhogy nem tisztem, de azért köszönöm, Tartam Gáltalan. Ez azt jelenti, hogy bizony a közért nagyon sok területen dolgozhatunk és tehetünk. Én úgy gondolom, hogy ha valaki elgondolkodik otthon magányában, ami nagyon ritkán van, ilyen nagyon magasztos dolgokon, hogy hazaszeretet, talán legkevésbé az jut eszébe, csak ilyen nagyon magasztos dolgok, hogy a hazaszeretet életüket adják a katonáink, és hát sok regényben olvasott csodálatos történetekből gondolhatjuk, micsoda érzés az a hazaszeretet. De hála Istennek nem csak könyvekből olvashatjuk, hanem ezt mi érezzük. És szerintem önök közül mindenki tudja, hogy miről beszélek, és hogy milyen érzés az a hazaszeretet. Az egy olyan megfoghatatlan dolog, amikor az ember akár a himnuszt hallja, vagy énekli, könyvbe lábad a szeme, és egy olyan érzés tölti el, amire én ezt szoktam mondani, hogy az adrenalin úgy megemelke, az adrenalin szint megemeli az ember szervezetét. A sportversenyeknél az izgalom, a drukkolás a magyarokért, a magyar színekért, és nem azért, hogy győzzük le a másikat, vagy verjük meg egy boxmeccsen, hanem hogy a magyar nemzetnek a dicsőségére szülessen valami jó eredmény. Megfoghatatlan érzés. Ez nem olyan, mint egy szerelem, vagy egy jó könyv, vagy egy jó étel, vagy egy szép mozi, vagy bármilyen kulturális élmény. A hazaszeretet az, aki érzi, az mindig érzi. És ez egy elmulaszthatatlan érzés, szerintem csak a halálunkkal múlhat el. Nem lehet kiszeretni a hazából. És önök, amit tettek, és tesznek is majd a továbbiakban is, munkát, azt én úgy nevezem, hogy a hétköznapi hazaszeretet. És talán ezt még nem is gondolták át.
És én úgy érzem, hogy mindenki, bármilyen területen él az életnek, és tevékenykedik, ha a dolgát jól teszi, ha hozzátesz valamit a közöshöz, ha valakinek magán erejével segít, és nem közérdekű dolgokban, akkor is a gyarapítása és a jobbulása irányul a tevékenysége. És ez az a bizonyos hétköznapi hazaszeretet, amit én kívánok mindenkinek, hogyha valami olyat tesz, amire büszke lehet magára, akkor jusson eszébe, hogy most én nem csak mondom, hanem így tettem is a hazámért. A polgári védelem, a tűzoltás, a településfejlesztés, a közbiztonság, a mentés, a rendvédelem, a fegyveres testületek, a közszolgálatosok, a köztisztviselők, a sajtó és a civil területek képviselői vehették át idén a díjat. Az elismerést többek között megkapta Farkas Bertalan űrhajós is. Az az ember, aki magyar emberként született és nagyon sok mindent learatott világon, több kontinensekről, földrészről, az űrös tevékenység a kapcsán, ez egy dolog. De az, hogy mindig bárhol voltam és mindig magyarnak éreztettem magam, és az vagyok, ez egy fantasztikus dolog számomra. És ezt szeretném Katalinnak megköszönni, amit az előbb mondtál, hogy igen, magyarnak lenni nem egyszerű dolog. Nem egyszerű dolog volt a világűrben első magyarként lenni. Ha belegondolnak, óriás felelősség volt a vállamon, volt a magyar ibél a vállán is, mert együtt készültünk erre a csodálatos dologra, aztán a végén engem választottak. De a magyar himnuszt, akkor, amikor az én könnyen csöpögtek, és az én szovjet kollégáim ott repültek a súlytalanságban mellettem, és az vállamat megölelték, ez szerintem egy soha az életben el nem felejthető pillanat. Ők úgy gondolták, hogy egy ember, aki eljött egy nemzetet képvisel, az nyilván számára hihetetlen fontos, hogy onnan a világörből a kis Kárpát-medencét, a kis 93.000 négyzetmétert látja. De én azt hiszem, hogy a mai rendezvény ez nem erről szól. Ez szól a történelemről, szól olyan emberi nagyságokról, mint amiként én itt vagyok, és én is úgy néz ki, hogy ha minden igaz, kapok egy díjat, egy Széchenyiben. Lehet, hogy önök már tudják, én még nem tudom. Valószínű, hogy megkapom, ugye? Ez azt jelenti. Én számomra ez egy hihetetlen komoly megtiszteltetés, és én úgy gondolom, hogy minden egyes ilyen csodálatos eseménynek, ha részese vagy, és te egy országot, egy nemzetet képviselsz, akkor ez egy fantasztikus dolog. Nem titkot árulok el, nyilván az MT-ben, meg nem tudom, hogy nem jelenik meg, mert ott Farkas Bertalan kap egy külföldi kitüntetést, az itthon nem biztos sokat jelent. A múlt héten kaptam egy szlovák kitüntetést, ami a világűrben végzett tevékenysége miatt ennyi időn, 39 év után. Idén a díjazottak között átvehette az elismerést a Fehérvár Média Centrum 3 munkatársa is. Semmennyire nem számítottam rá, hogy megkaphatom ezt a díjat, és nagyon hálás vagyok érte, és óriási megtiszteltetés, pláne hogyha végignézünk azokon, hogy kik azok az emberek, akik megkapták ezt a díjat, és hát a hivatásomat, a kéklámpásokat, a hírek szolgálatát, azt továbbra is nagyon szeretem, és a televíziózás életem legnagyobb szerelme szerintem eddig. A közügyekért dolgozni, a lakosságot tájékoztatni, László Takács Krisztina, a Fehérvár magazin felelős szerkesztője számára nem csak egy hivatás. Tulajdonképpen én az újságírás mindig szolgálatként fogtam föl, és az a mai napig is így van, függetlenül attól, hogy
csak cikkeket írok, vagy újságot szerkesztek. Nyilván ez szerkesztőként hétről hétre felelősséget jelent, hiszen vannak, akik csak ebből az újságból tájékozódnak Fehérvár közügyeiről, illetve kulturális életéről, úgyhogy természetesen ez felelősség. Ugyanakkor nem olyan, amit nem lehet elviselni, hiszen nagyon szeretem a munkámat, és hát hogyha ezt még mások is elismerik, akkor az külön öröm. És ugye tudjuk, hogy konkrét kötelezettségekkel nem jár az, hogy valaki ezt a díjat megnyeri, de mégis az emberben sokszor van egy olyan érzés, hogy ilyenkor talán még többet kell tenni annak érdekében, hogy elismerjék. Ez megfordult már a fejedben? Hát tulajdonképpen ilyenkor jön az, hogy ki kéne érdemelni, mert hogy valakik arra tartottak méltónak, hogy kapjak egy díjat. Én ezt nem is gondoltam volna, héten tudtam meg egyébként, hogy engem is díjaznak, és ez egy motiváció természetesen, hogy aztán ennek meg is tudjak felelni. A Széchenyi díja közügyekért az eddig elért eredmények bővítésére inspirálja azokat, akik megkaphatták az oklevelet és az emlékplakettet. Már 30 éve erősíted a rádiózás csapatát, és most a Vörös Marti Rádió munkatársaként veheted át ezt a díjat. Milyen érzések vannak most benned? Mi az, amit kiemelnél a munkásságodból, amiért szerinted rád gondoltak díjazottként? Valójában, hogyha nekem kell megmagyarázni, hogy miért kaptam, akkor mindig zavarba jön az ember. Az érzés, ami bennem van, az inkább az, hogy mennyire kötődöm én a Vörös Marti Rádióhoz, hogy mennyire szeretem a Vörös Marti Rádiót, hiszen annak idején 94-ben, amikor indult a férjemmel együtt, ott lehettem az építésben, ott lehettem az alapban, sőt, mi több, az 56-os rádiónak a műszaki vezetője az apósom volt, tehát minden a Vörös Marti Rádióhoz köt, és 6 évvel ezelőtt, amikor visszakerülhettem én ehhez a rádióhoz, nekem az egy csoda volt. Főleg, amikor az ember már úgy idősebb, és olyan nagy dolgokra már nem akar készülni, és akkor jön egy ilyen lehetőség, jön egy ilyen csoda, és itt ezt megkaptam, úgyhogy ezért csak hálás tudok lenni. És az, hogy megtalálhattam úgy a helyem, hogy újra kitűntem, és újra feltűnt valakinek a munkám, az pedig egy külön érték, és megható, és megtisztelő. Engem motivál, tehát minden ilyen elismerés és minden díj motivál, és mindig erőt ad, és mindig úgy érzem, hogyha lehet még többet és még többet. Most is ez van bennem. Természetesen, hogy ami tőlem telik, azt továbbra is megtenni azért, hogy a hallgatók jól érezzék magukat, amikor a Vörös Marti Rádiót hallják, élvezhessék a műsorainkat, és tényleg értéket tudjunk szolgáltatni mindenki felé. A díjra érdemes személyeket mindig ajánlások alapján választják ki a szervezők. Az odaítélésnél fontos tényező, hogy ki mennyit teljesített a saját területén, támogatott-e hátrányos helyzetűeket, vagy akár a híradásban milyen szerepet vállalt. Köszönjük figyelmüket, holnap is várjuk Önöket, akkor már egy újabb témával. Viszontlátásra!